Mindenre rá akarta tenni a kezét az a posztkommunista hálózat, amely a rendszerváltoztatás során a teljes magyar médiát részben megtartotta, részben megszerezte, részben pedig megteremtette. Hogyan vették el annak az esélyét, hogy Magyarországon bármilyen gyökeres fordulat megtörténjen? Mai adásunkban erről beszélgetünk. Köszöntöm a stúdióban Mező Gábor kutatót, a Pesti Srácok újságíróját, Borvendék Zsuzsanna történészt, és itt van velünk Skype-on Zelei Miklós újságíró, író. Önök az Ez itt a kérdés március 5-i adását látják. Jó estét kívánok, én Gulyás István vagyok, és mielőtt elkezdenénk a beszélgetést, először nézzünk meg egy összefoglaló filmet a rendszerváltoztatás médiájáról, illetve Mező Gábor új könyvéről, aztán jövünk a részletekkel. Képernyőről ránk mosolygó, lehengerlő személyiségek, akikről kiderült, hogy ügynöki, hálózati múltjuk van. Népszerű televíziós műsorok, amelyeknek nem csak a nézők tájékoztatása volt a feladata. Lapok, melyek mögött állambiztonsági leányvállalat állt. Kiadók, amelyek valójában a posztkommunista hálózat tulajdonában voltak, vagy vannak. Ezek nem kasszasikergyanús amerikai filmek sztoriai, bár lehetnének, hanem a magyar történelem nagyon is közeli momentumai. A titkos összefüggésekről rántja le a leplet Mező Gábor a Média lenyúlásának titkos története című könyve, amely bemutatja, hogyan szerezte meg, illetve tartotta meg a posztkommunista hálózat a kulcspozícióját a magyar médiában. Ez nem konteó, nem összeesküvés elmélet, hanem tényekre, iratokra alapozott leleplezés. A könyvből világosan kiderül, hogyan játszott össze a hajdani politikai, gazdasági és média elit, és arra is választ kapunk, hogy miért nem értük soha utol a fejlett nyugati országokat, és miért nem volt erre valójában soha esélyünk. A könyv szereplői a média és politika világának ismert alakjai. Hogyan építették fel magukat, hogyan építették fel őket, és miképpen érték el, hogy szinte az egész sajtó az irányításuk alá tartozott. Milyen szerepe volt a sajtónak az MSZP 1994-es győzelmében? A könyvből és a mai műsorból ezekre a kérdésekre is választ kaphatunk. Miért kezd el a rendszerváltozás korabeli médiatörténettel foglalkozni egy fiatal újságíró? Hiszen akkor még egészen gyermeki korban lehettél. Gábor. Jó estét kívánok. Igazából először nem ezzel a témával kezdtem foglalkozni, hanem így önmagában a hálózati beszervezett újságírókkal. És eleinte azt tartottam érdekesnek, mint szerintem majdnem mindenki, aki először nekilát egy ilyen témához, hogy egyes ügyeket néztem meg, egyes eseteket, egyes embereknek a karrierjét. Utána jött egy ilyen felismerésszerű változás, vagy váltás nálam, amikor így rendszerszerűleg kezdtem el vizsgálni ezeket a történeteket. Tehát nem az egyes embereknek az egyéni története érdekelt, hogy éppen őt hogyan küldték ki ebbe vagy abba az országba esetleg tudósítani, és ezért milyen ellenszolgáltatást kellett nyújtania mondjuk az állambiztonságnak, hanem hogy hogyan működött maga a rendszer. És ebben nekem nagyon fontos alapmű volt éppen a Zsuzsának, a Borvendék Zsuzsának ugye a könyve, ami bemutatta, hogy az állambiztonság pressz rezidentúrája, tehát egy külön erre alakult szervezet, az gyakorlatilag hogyan helyezgette ide-oda a különböző tudósítókat. Mert ezekből a dokumentumokból lehetett igazából látni, sajnos egyébként ezeknek a nagy részét megsemmisítették, de a néhány megmaradt dokumentumból lehetett látni, hogy ez rendszerszerű volt, és gyakorlatilag ez a szerv, ez döntési pozícióban volt azzal kapcsolatban, hogy hova melyik külföldi nagyvárosba milyen tudósító mehet éppen dolgozni. Zsuzsa, te is fiatal vagy, úgyhogy egészen ifjúkorodban élhetted meg a rendszerváltozás, sőt gyermekkorodban. Egy történészt miért kezdi el érdekelni annak a hihetetlen izgalmas kornak a sajtó története? Engem nem a sajtótörténet érdekelt, és nem is ez vitte ebbe az irányba, hanem mint az állambiztonsági levéltár. Ez csak olyan mellékesen jött. De pontosan, mert az állambiztonsági levéltár kutatójaként nyilván az állambiztonsági az állambiztonság működésével foglalkoztam. És véletlenszerűen jöttem rá, hogy itt igazából nem a 3x3, meg nem az ügynök kérdés az, ami igazán izgalmas, hanem itt volt egy olyan titkos szolgálati feladat sor is, az állambiztonsági tisztek mögött, ami a hidegháborús szerepvállalásunknak egy része
része volt, és innentől kezdve ez nagyon izgalmas. Tehát amikor egy magyar hírszerző és belép egy a hidegháború színpadán egy nagyon komoly és azt mondom, hogy világ eseményeket befolyásoló közegbe, és ott tevékenykedik, az fölkelti az ember figyelmét és érdeklődését. És első körben pont az újságíróknál bukkantam rá arra, hogy itt azok az újságírók, akik külföldön tartós kiküldetésben itt-ott vannak, megjelennek már a 70-es években olyan újságíró szervezetekben, nemzetközi újságíró szervezeteknek a vezetőségében, ahova azt gondolná az ember, mert ezek nyugati újságíró szervezetekről beszélünk, azt gondolná az ember, hogy a keleti blokkból oda nem kerülnek emberek. Akkor is volt valamiféle szocialista kvóta. Illett berakni. Azért, mert azért volt egy nagyon erős baloldali társutas értelmiség nyugaton, amit a szovjet titkos szolgálatok azért már a két világháború között nagyon tudatosan és profi módon építettek. Tehát, és a nyugati társadalmaknak az érzékenyítése a kommunista eszmék iránt, az mindig is kiemelt feladata volt a Szovjetuniónak, és azt vettem észre, hogy ez az érzékenyítés akkor semlegesítésnek hívták, ez volt a titkos szolgálat szakzsargon, ez ugye a 60-as évektől kezdve egyre inkább a magyar újságírókra hárult, és egyébként profi módon csinálták. Miklós, ön alakítója és hát bizonyos értelemben elszenvedője is volt a rendszerváltoztatás korabeli sajtónak, úgyhogy ön hogyan élte meg azt a sajtóváltást, vagy illetve azokat az embereket, hogyan élte meg azoknak az embereknek a közelségét, akik aztán hihetetlen érdekes módon, de közvetlenül a rendszerváltozás után gyakorlatilag pozíciójukat, hatalmukat átmentve simán tudták vinni azt a fajta projektet, amit a gazdái korában rájuk bíztak? Ez egy nagyon izgalmas és nagyon sokoldalú történet volt. Úgy mondanám, hogy akkor Gazsoel Ferenc barátommal dolgoztunk együtt, közös riportokat, közös könyveket írtunk. Úgy mondanám, hogy nagyon sokat tudtunk, és nagyon keveset. Tehát nagyon sok emberről tudtuk, hogy ávós háttere van, ilyen háttere van, olyan háttere van, de hogy a maga valóságában, mélységében ez mit jelent? Esetenként azt jelenti, hogy könnyékig véres kezű emberekről van szó. Ezt el se tudtuk akkor képzelni. Nagyon sok mindenkit éppen a Mező Gábor írásaiból és a könyvéből azonosítottam be. Ugye most nem mondok nevet, de például az egyik kiváló kolléga, a kiváló idézőjelben van mondva, akivel a Képes Hétnél dolgoztunk együtt. Újságírói, szerzői teljesítménye gyakorlatilag nem volt, nincsen, de állandóan bent volt a szerkesztőségben, és mindig csak azt figyelte, hogy mi az, amit meg kell, meg lehet akadályozni. Akkor már eléggé a rendszerváltás idején éltünk, és én ötten ezen elég sokat gondolkoztam, és oda jutottam, hogy itt nem mi voltunk a fontosak, mert végül is mondjuk jó újságírók voltunk, de ebben a nagy politikai játékban végül is mellékszereplők. Hanem az volt a fontos, hogy nem tapad-e hozzánk valami olyan ügy, nem lehet rajtuk keresztül megismerni valami olyan ügyet, ami nincs benne az előzetes elképzelésekben, és gyorsan meg is kell azt akadályozni. Tudnék mondani konkrét példákat, de most nem húzom vele az időt. És hát a kollégák azok, aki bírt, ment, én azt választottam, hogy elmentem vidéki újságírónak, tehát maradtam Budapesten, és a Dél-Magyarország című, a nagyon kiváló szegedi városi lapnak, ami akkor gazdag újság is volt, vettem a
fővárosi tudósítója, tehát fordítottam egyet a dolgon, és így kikerültem abból a nekem nem éppen rokonszenves pesti sajtóvilágból. Sokan nevettek is rajtam, hogy azzal a szakmai múlttal, vagy presztízzel, vagy minek nevezzem, amit a Bazsóel Ferenccel együtt összegyűjtöttünk, ilyen karriert választottam, de én azt hiszem, hogy nagyon jól jártam, és így megismertem a vidéki sajtót is, ahogy a vidéki sajtóban megjelent a külföldi tulajdonos, egy francia ember, és amikor kezet adtam neki, akkor nem fogadta el a kezemet, mert én hozzá képest egy proletár voltam, és akkor tanultam meg, mi az, hogy piacgazdaság. Na most ez egy nagyon fontos dolog, Miklós, amit mondott, a piacgazdaság. Tehát beszélünk itt hálózatokról. Egyébként nem ártana néha definiálni, hogy pontosan milyen hálózatokra is gondolunk. Beszélünk sok mindenről, de hogyha a 80-as évek végét, vagy akár már az elejétől kezdve, amikor megindul egyfajta olvadás, erózió a kádári rendszerben, és a 80-as évek végén ez az erózió, ez egészen kézzelfogható összeomlássá kezd válni. És a 90-es évek elején, amikor ugye a rendszerváltoztatás után egyfajta piacgazdaság kezd kialakulni, itt valami hihetetlen érdekes dolog történik, mert az erózió ez kitermeli az uralkodó pártelitnek azt a rétegét, amelyik majd belenyúl a magyar gazdaságba, és a vad privatizáció révén elkezdi azt lenyúlni, mondhatjuk nyugodtan. És ugyanakkor megjelenik egy média elit, amelyik pedig pont ennek a posztkádárista, kádárista elitnek egy olyan nyúlványa, amelyik aztán részben az új hatalom naivitása miatt simán viszi tovább azt a fajta média uralmat, amit kiépített. És itt tulajdonképpen másodlagos is, hogy most ezek beépített emberek voltak, vagy pedig nem. Jól gondolom ez, Zsuzsa? Igen, bár én egy kicsit messzebb mennék, mert hogyha azt nézzük, hogy a piacgazdaság és a média összefonódása hol kezdődik, akkor visszamehetünk egészen a 70-es évek elejéig, amikor már Magyarországon egy Siklósi Norbert nevezetű emberrel, aki 73-ig a MUASZ-nak a főtitkára volt, 73-tól pedig a Pallas kiadó, akkor még lapkiadó vállalat volt, később lett Pallas a neve, annak lett a vezérigazgatója, és az ő vezetésével már ekkor megkezdődik az a piacorientáltság, aminek például mindenki által ismert lap az Interpress magazin, ez 75-ben jelent meg, úgy tudom, először Magyarországon, de már 73-tól cégeket alapítanak hozzá. Akkor nem feltétlenül arról van szó, hogy piaci alapon akarnak működtetni újságokat, hanem arról van szó, hogy ezek az összegek, például az Interpress magazin egészen konkrétan a Nemzetközi Újságíró Szervezetnek egy Prágában székelő, vagy prágai központtal működő KGB fedőszervnek alapja, és irdatlan mennyiségű pénzt hoz. Egyébként a Magyarországon először Prágában jelenik meg az Interpress magazin, aztán Magyarországon is kiadják, hatalmas a népszerűsége. Aki emlékszik rá, azt tudja, hogy Magyarországon nem volt előtte ehhez fogható magazin, színes képek, igen, finom papíranyomba, olyan... Volt. Igen, és ennek a aztán az Alfa magazin... meg a Nőklapját messze meghaladt. Messze. És ennek hatalmas bevétele volt. Tehát több százezer példányban elfogyott egy Interpress magazin. Ezeket a pénzeket, meg egyéb piaci beruházásokat a KGB felügyelettel működő Nemzetközi Újságíró Szervezet titkosszolgálati célokra használta. Itt azt úgy kell elképzelni, nem csak illegális fegyverbeszerzések, de akár terrorista kiképzőközpontok üzemeltetésére is költötte ezeket a pénzeket a Nemzetközi Újságíró Szervezet. Tehát, hogy a piaci alapra helyezése a médiának, az már korábban megtörténik, és ilyen abszolút a hidegháborús titkosszolgálati célokkal. És aztán a Siklósi Norbert vezetés
10 évvel később. Ugye itt olyan cégekről van szó, szintén az IPV, az idegenforgalmi kiadó és propaganda vállalat. Ez is az idősebb korosztálynak biztos mond valamit. Ez is egy titkos szolgálati fedőszer volt, és abszolút piaci alapon működött, reklámokkal foglalkozott, nemzetközi projektekben, együttműködésekben vett részt, és hatalmas pénzeket mozgatott. Tehát azért ennek van egy ilyen titkos szolgálati háttere is, amiből aztán persze a 80-as évek folyamán, a 80-as évek közepére egyre inkább a piaci szempontok kerülnek előtérbe, és a titkos szolgálati háttér. Na de ez az, Zsuzsa, hogy itt volt egyfajta ilyen, hát hogy is mondjam, egy iskola, egy kapitalista iskola. Tehát itt megtanulták, vagy megtanították ezeket az embereket kapitalista módon gondolkodni. Így van, sőt, olyan kiváltságokkal, mert azért ezt a kapitalista gondolkodást csak egy nagyon szűk elit tanulhatta meg. Elsajátították. A hivatalos ideológiában nem illett bele. Nem illett bele, nem is nagyon lehetett másnak ezekhez az információkhoz, ehhez a tudáshoz hozzáférni. Ez a tudás magával hozta a kapcsolatrendszereket, a kapcsolati tőkét, a nyugati kapcsolati tőkét, amit aztán a 80-as évek második felében és aztán a rendszerváltás idején úgy lehetett kamatoztatni, hogy ihaj, de azok az emberek, akik aztán bekerülnek a privatizátorok közé, azok az embereknek a tudása egy olyan kiváltság, amit a szocialista államrend biztosított monopóliumként számukra. Tehát esélye nem volt egy kívülállónak versenyhelyzetbe kerülni velük. Ez kétségtelen, hogy így volt. De... Bocsánat, annyit hozzáfűzhetek a Siklósihoz, ugye, mert ő az egyik főszereplő az egész könyvben, meg az egész történetben. Ugye a korának az ismert média cárja volt, és ugye ő volt az, aki miután egyrészt egy vezető funkció volt ebbe a KGB-s fedőszervezetbe, ugye azt ne hallgassuk el róla, és mellette ugye a lapkiadó vezetője volt. A 80-as évek vége felé ugye létrehozza azt a három kis lányvállalatot, amit ugye te írtál meg először, amelyik egyébként mind a három gyakorlatilag kapcsolatba hozható az állambiztonsággal is, és amely kiad különböző reformkiadványokat, tehát olyan kiadványokat, amik nagyon is új hangokat ütnek meg. Most mondok erre példákat, szintén név nélkül, ott van ugye ezek között a Kapu, a Világ, ez abban a korszakban ezek nagyon újszerű, nagyon modern, nagyon friss, radikális, sőt radikális újságnak számítottak, főleg a Kapu. Ezek mögött mindez a Siklósi féle hálózat állt, de ami szintén kiderült, hogy gyakorlatilag a 168 óra heti lap mögött is, ugyanis az a Delta kiadó, amit szintén Siklósi hozott létre, egy ilyen állambiztonsági lányvállalatként, az gyakorlatilag benne volt a 168 óra elindításában. És igazából itt érkeztünk el ahhoz, amit így hálózatnak hívunk, hogy nagyon sokfajta lap, nagyon sokfajta újság, nagyon sokfajta kiadvány, tehát a társadalomnak minél szélesebb rétegét megfogni, elérni valahogyan, nem mellesleg meg ugye elég jó bevételt szerezni ebből. Ugyanis a Kapu, a Világ, és a 168 óra azért elég jól futott. És egyébként nem csak újságokat indítottak, mert ha már ezeket a cégeket említetted, a Magyar Média az egyik, ő csinálta az első Szépségkirálynő választás, Zelei úr híres könyve, ami ezt feldolgozta. Ezt is ők szervezték meg abszolút kapitalista üzletpolitikával. Hát erre mondtam én azt, hogy elindult egy komoly olvadás és erózió a 80-as években, amely aztán oda vezetett, ahová vezetett. De Miklós, önök mennyit éreztek ebből? Tehát azért valóban a 80-as évek végén volt egy hihetetlen reneszánsz a magyar sajtónak, tehát egymás után jöttek ki a lapok, vidéken is önálló lapok indultak, a régi pártlapok mellett önálló magazinok jelentek meg, és ehhez képest tényleg egy ilyen nagyon-nagyon izgalmas sajtóélet indult be Magyarországon. Ebből önök a reményt, a lehetőséget látták, vagy pedig sejtették, hogy ez van mögött, amiről például Zsuzsa beszélt? Mielőtt erről beszélnék, még a szépségversenyre visszatérnék. Bocsánat. Hogy ez a Magyar Média nevű ilyen leányvállalat a lapkiadónak, azt szervezte ez. Úgy emlékszem, ott volt a Pallas lapkiadónál a vezérigazgatói szinten, az irodáik, a
és egy új embert hoztak oda, aki ezt vezette, nem Fodros Istvánra gondolok, hanem egy másik ember volt, aki előtte a rendőrtiszti főiskolán oktatott. De hát ugye az volt az imázs, hogy bármilyen derűsen hangzik is ez ma a konkrét ismeretei birtokában, hogy a Pallas lapkiadónál nincsenek belügyesek, és a kis vállalati hírlevélben úgy jelent meg az új ember érkezése, hogy a külügyminisztériumból jött. Tehát akik így a belügyből oda ejtőernyőztek, azok a hivatalos híradásban mind külügyessé váltak. Na, és akkor válaszolva a kérdésre is, én egy másik sajtó reneszánszt emlegetnék, a rendszerváltáskor nagyon sok újság alakult. Pillanatok alatt lehetett újságot alapítani, úgy emlékszem, hogy én is alapítottam egyet vagy kettőt, és ez volt ez már akkor, csak annyiból állt, hogy az ember betelefonált a sajtó irányítási központba, ami akkor még a pártközpont volt, hogy holnap indítunk egy újságot, és akkor ott a tisztviselő azt mondta, hogy jó, nem mondhatott mást. Nagyon sok ilyen új lap jelent meg, de ezek mind meg is szűntek. Nem volt beágyazottság, nem volt anyagi hátterük, volt egy-két jó munkatársuk, de igazi szakmai hátterük sem volt, és azok a lapok, amelyek túlélték a rendszerváltás izgalmas éveit, azok mind a régi újság voltak, tehát a Népszabadság, Népszava, Magyar Nemzet, a kicsit kalandos módon még a Magyar Hírlap is ott voltak ugyan elakadások, az Élet és Irodalom is túlélt, ott is voltak nagyon nehéz hónap, fél évek, úgy emlékszem az Antal kormány idején, de végül is ők is fennmaradtak, és az új lapok közül nem tudnék mondani, amelyik túlélte ezeket az éveket, azt hiszem egyet sem. Magyar Narancs, Magyar Fórum. Az biztos. Hát azért volt más, no. Mert azért ott volt a Reform is, ott volt. Reform. Ott volt a Reform. A 168 az óra. Az a 168 óra az a műsor lett kilopva a rádióból, és így lett az újság. Meg ott volt a mai nap, az is egy óriási példányszámú volt, meg egyébként az is maradt utána. De a mai nap az megszűnt már, és az nagy állami hát. Az nem civil kezdemény. Az világos, tehát igazából itt a kicsi lapoknak nem nagyon volt esély, gondolom erről beszélt. Igen, Miklós. De ebben a Miklósnak tökéletesen igaza van, mert a Miskolci Fórum is lehetne még sorolni azokat a vidéki lapokat, amik hirtelen felindulásban indultak, és aztán egy-két év után megszűntek, de a nagyok valóban maradtak, de Miklós, én azért arra kérdeznék rá, hogy abból a fajta életérzésből, meg tapasztalatból, amiről Zsuzsa és Gábor beszélt, tehát, hogy itt hálózati emberek nagy tapasztalattal felvértezve nyúlták le gyakorlatilag a sajtót. Önök mit éreztek 1988 és 90 között? Ezt lehetett látni, de nem nagyon lehetett ellene tenni. Ehhez nem voltak nekünk közújságíróknak eszközeink, nem voltak ehhez hát. Nem volt ehhez hátterük. Nem volt meg a lázadás lehetősége sem? Nem volt benne a levegőben az, hogy hát itt történik valami, és arra alapozva föllázadni? Vagy akkor már olyan gazdasági erő volt a kezükben, hogy nem lehetett mit tenni ellene? Egzisztenciális bukás lett volna a lázadás? Én szívesen buktam. Ebben fekete éves vagyok a bukásban, itt nincs probléma. De írtál egy jó riportot, erről az megjelent, és azután nem történt semmi. Még örültek is neki, mert hitelesítettük a folyamatot, hogy lám, lehet itt lázad. Ez nagyon érdekes dolog egyébként, igen, a hitelesítés. Tehát mennyiben hitelesítette a rendszerváltó értelmiség ezt a fajta
megmaradását a sajtóviszonyoknak. És ez egy nagyon fontos kérdés, mert Zsuzsával beszéltünk még az adás előtt arról, hogy igen, megjelent a Hitel, ami egy hihetetlen, tényleg egy zseniálisan jó lap volt, és ebben a rendszerváltó értelmiségnek mondjuk a népies, vagy népnemzeti része, vagy az MDF-es oldala úgy gondolta, hogy ő megtette a maga részéről, amit meg kellett tenni. És ez egyfajta naivitás volt. A Hitel az ritkán jelent meg, úgy emlékszem. Vagy a havi, vagy két heti lap volt a megjelenés. Havi volt a Hitel. Havi volt. Bíró Zoltán. Igen. Szerkesztette. Úgy emlékszem, hogy a Markovics Mara volt a szerkesztőségi... Nagyon kedves munkatársaim voltak mindketten, azt hiszem most nem ez a legfontosabb, hanem hogy az a fajta naivitás, és most nem feltétlenül Miklóstól kérdezem, hanem a történésztől, meg a fiatal újságírótól, aki kutatja ezt a korszakot, hogy ez a fajta naivitás, ez mennyiben segítette az egyébként akkor már profiként működő. Egész biztos segítette, hogy itt az előadás előtt beszéltünk róla, a Hitel az egy nagyon fontos, hát egy évtizedig küzdött érte a nemzeti jobb oldal, tehát a nemzeti értelmiségi. És amikor elérték a céget, a hatalmas nagy sikerként könyvelték el. Minden száma megvan, ami valaha is megjelent. Igen ám, de és mit csinál a hálózat? A hálózat olyan lapokat ad ki, amely eljut a közemberhez. Könnyen értelmezhető, látványos, színes, magazin jellegű. Hát beindul és a bulvár. Hát elindul a bulvár. Reform, kurír, mai nap, nagyképekkel. Reggel kurír, este kurír. Tehát, hogy nem, tehát amikor elérik a Hitel megjelenését, addigra az már nem egy olyan kaliberű történet, amivel pályán lehet maradni. Mert egyszerűen túl, valószínűleg, hogyha 80-ban megjelenik a Hitel, akkor annak sokkal nagyobb hatása lehetett volna, nem véletlenül nem engedték. Tehát én azt gondolom, hogy sajnos ez a fajta posztkommunista hálózat, ez a ma már ilyen balliberális oldalnak hívjuk őket, mindig sokkal jobban tudta a tömegbefolyást gyakorolni, akár a médián, akár más területen keresztül. De hát kiképezték a saját profi kapitalistájukat, vagy kapitalistájukat, pont ezért tudták. Ezért tudták, és ez is, hogy pont azért, mert kapcsolatrendszereik voltak nyugaton. Elképesztő komoly kapcsolatrendszerei voltak, ami a nemzeti oldalnak nem. Hát ők már a 80-as évek első felében. De mitől lett volna a nemzeti oldalnak? Hát erről van szó, és ez a fajta kapcsolatrendszer a sajtó támogatáson keresztül is megjelenik. Hát nem véletlen, hogy a Lakiteleki találkozó másnapján Amerikában arról cikkeznek, hogy antiszemita gyűlés volt Lakiteleken. Hát honnan tudja egy amerikai választópolgár, hogy hol van Lakitelek, vagy egyáltalán Magyarország? Mi itthon nem hallottunk arról egy szót sem, Lakitelek másnapján, hogy zászlót bontott az MDF, vagy történt valami a Duna-Tisza közén. Tehát, hogy ez egy olyan nemzetközi média kapcsolatrendszer állt a hátuk mögött, ami esélyt nem adott mondjuk a jobb oldalnak fölvenni a versenyt. De hát akkor Gábor, itt a kutatásaidban nyilvánvalóan erre is megpróbálsz fényderíteni. Miért nem lépett az új hatalom a választások után ebben az ügyben? Miért nem próbálta újra rendezni ezt a viszonyrendszert? De egyrészt szerintem azért azt ne hallgassuk el, hogy tényleg volt egy naivitás is bennük, meg biztos, hogy bizonyos személyek részéről egy kicsit lekezelték, vagy lenézték a sajtót abban az értelemben, főleg ezt a bulvár sajtót, ugye, hogy hát ez ilyen nagyon nyegle, stílustalan, nem túl emelkedett, csak hát nem azt kell nézni, hanem azt, hogy hány emberhez jut el, ugye, egyrésztről. Másrésztről pedig azt kell látni, hogy amikor bármiféle változást akart mondjuk az MDF kormány, egyáltalán az, hogy saját lapja, legyen egy olyan lap, ami a kormány álláspontjához valamennyire közel áll, vagy legyen egyáltalán egy konzervatív lap, akkor a csengei harcolt talán, a csengédiens harcolt értetlen akkoriban a legtöbbet, legalábbis a sajtóban ő szerepelt, úgy nekiestek, ugye, hogy mit akar a kormány, egy propagandalapot akar? Tehát gyakorlatilag visszaéltek ezzel a médiafölényükkel, és azonnal lejáratták ezt az ügyet. Ugyanez volt akkor, amikor gyakorlatilag az MDF kormány csak azt akart, hogy esetleg az ő álláspontja is megjelenjen a tévében. Akkor kitört ugye ez az egyenlegű ügy, ami akkor ugye nagyon ismert volt, és megint el tudták adni gyakorlatilag a médiában, ami ugye nagy részben az ő kezükben volt, tehát elég egyszerű dolguk volt, hogy itt a sajtószabadságot megtámadják, az objektivitást megtámadják, és itt valami propagandaférjét akar ugye az MDF. Mondok erre még egy példát. Ugye a Miklós is mondta az AVS újságírók,
Hát volt egy pár, ugye, aki az AVA-tól érkezett, és utána befolyásos újságíró volt. Most csak egyet mondok, ő azért ismert, gyakorlatilag ő vállalja is, tehát meg is írta egy hírszerző emlékiratai, azt hiszem ez a címe, Kanyó András. Ő a Magyarország főszerkesztője volt 90-ben, és amikor leváltották, mondván, hogy azért nehogy már egy ilyen alak vezesse az egyik legfontosabb heti lapot, azt hiszem Magyarország heti lapot, akkor kitört a botrány, hogy a sajtószabadságot megsértik Magyarországon, egymás után írta meg az összes lap, Népszabadságtól elkezdve végtelenül, hogy itt a sajtószabadságra tör gyakorlatilag az MDF kormány, és hogy leváltanak egy teljesen függetlenül... Ez a topológia a mai napig megy. Igen, csak hogy azért tényleg teljesen vétetetlen volt, tehát egy volt AVH-s tisztről beszélünk. És hogyha azon gondolkodunk, hogy ez miért... Kisnyilvasoknak meg lett bocsátva. Hogy ez miért történtett meg, akkor eszünkbe jutott, hogy a Népszabadságban miért jelent volna meg az, hogy mondjuk hú, de örülünk, végre leváltották Kanyó András, azért egy AVH-s tényleg ne dolgozzon a sajtóban. Ha a Népszabadság belpolitikai rovatvezetőjét, azt hiszem ezt a nevet is kimondhatjuk, mert róla is teljesen köztudott, szintén AVH-s volt Vajda Péter. Tehát a Vajda Péter, akkor ebből ott a második, harmadik ember lehetett a legfontosabb napi lapnál. És volt AVH-s volt, nemzetbiztonsági szóvívő ugye a Gyurcsány kormány alatt, az ő lapjánál ugyan miért bánták volna, vagyis hogy miért álltak volna amellé, hogy egy Kanyó András leváltanak? Hát rendszerszerű volt, hogy gyakorlatilag elkezdettek sivatkozni. Oké, akkor miért nem próbálkozott azzal a hatalom, Zsuzsa, Miklós, mind a kettőjükhöz szól a kérdés, hogy ezzel párhuzamosan, mert ugye a Magyar Fórum az egy ügyes kísérlet volt, de aztán Csurka nagyon gyorsan magával vitte, amikor megtörtént a szakítás Csurka és Antal között. Miért nem próbálkozott a sajtóviszonyok oly módú átrendezésre, amire aztán 2002-ben Megyesi Péter adta meg a megoldási vázlatot, mondván, hogy akinek televízió kell, az vegyen magának, vagy csináljon magának. Tehát mi volt? Még mindig csak a naivitást kereshetjük mögötte, a felkészületlenséget, vagy pedig az úgynevezett konzervatív vagy jobboldali újságírásnak a humán struktúra, vagy humán erőforrás hiányát? Egy rövid emlékkel nagyon gyorsan elmondom. A 90-es évek elején vagyunk, még az Antal kormány van hivatalban, és majd csak ezután következik a Boros kormány. Egy vezető kormánytisztviselővel beszélgetünk a Kossuth téren, süt a nap, és arra kérdezünk rá, hogy miért nincs újság. És így fölnéz az égre, és azt mondja, a sajtó nem fontos. Mi tesszük a dolgokat. Tehát nem volt ilyen irányú érzékenysége annak a tímnek. Ez érzékenység, és Miklós, vagy pedig az abszolút amatőrizmus? Hát mind a kettő talán. Ez azért nagy baj. Minden, és akkor most Zsuzsannának átengedem. Nekem csak az jutott eszembe, hogy... És azért mondtam, hogy nagy baj, mert, bocsánat Zsuzsa, mert egy politikusnak pontosan tudnia kell annak az erejét, hogy mikor, hány embert, milyen módon tud megszólítani, és ezt nem képes fölfogni, akkor az nem alkalmas politikusnak. Ez igaz, de azért tegyük hozzá, hogy ezek az emberek politikusok voltak 90 előtt, hát esélyük nem volt politikusnak lenni. Tehát azért itt 90 után az MDF vezetősége 90 után kezdett beletanulni a politikába. Tehát én ez egy... Én nem vitatom el, hogy ez az amatőrizmusnak ez egy nagyon nagy hiba és nagyon nagy baj, de esélyük nem lett volna a pártállamban ebbe beletanulni. És egyébként az, hogy a média miért így reagál, vagy miért nem tudja, szerintem arra se volt már esélye az MDF kormánynak, már 90-ben sem, hogy valami olyan pozíciót tudjon kialakítani a médián belül, ami ellensúlyozná a baloldalt, meg a balliberális oldalt. Ugyanis ez is egy tipikus történet. Emlegettem már a Nemzetközi Újságíró Szervezetet, amely egy KGB fedőszer volt. A teljes cikluson, mondjuk a 56 után, tehát a teljes Kádár éra alatt a Magyar Újságírók Országos Szövetsége volt a legaktívabb tagja ennek a Nemzetközi Újságíró Szervezetnek. És amikor eljön, tehát például az egyik feladata a MOSZ-nak éppen az volt, hogy a Nyugat-Európai Nagy Újságíró Szövetség felé találjon kapcsolódási pontokat. Tehát a 60-as évektől a magyar újságírók azon dolgoznak, hogy az International Federation of Journalists nevezetű Nemzetközi Újságíró Szövetséggel kapcsolatba tudjanak lépni.
a nyugati újságíró szervezetettől elzárkózik. De aztán jön a rendszerváltás, és akkor ez a nyugati újságíró szervezet, ami azért már 85-től, sőt 75 után már a helsinki folyamatok beindulásával már azért kacérkodnak egymással, 85 után már elég jók a kapcsolatok, akkor 90-ben még Göncz Árpád csak ideiglenes köztársasági elnök, amikor van egy közös találkozása, tehát a Nemzetközi Újságíró Szervezet, meg ennek a Nyugati Újságíró Szövetségnek van egy közös ülése, ahol megbeszélik, hogy nagyon fontos, hogy akkor itt a kapcsolatok egybefolyjanak, hogy egy közös újságíró egy fellépést tudjanak mutatni, hogy egységesen tudjanak kiállni, és akkor egy hét múlva, hogy is hívta valami, Aidan White, azt amúgy hívták akkor a Nyugati Újságíró Szövetségnek a vezetőjét, ellátogat Magyarországra, és megállapítja, hogy itt nagyon komoly veszélyben van a sajtószabadság. Néhány napja van az MDF kormányhatalmon. 30 éve. És ezzel... Ma is komoly... Hát ma is erről van szó, azt mondom, hogy néhány napja van MDF kormány, talán tényleg a választások után, most nem emlékszem pontos dátumra, hogy mikor jár itt, de már közli, hogy a sajtószabadság veszélyben van. És innentől kezdve egy olyan nemzetközi letámadás éri a magyar jobboldalt, az MDF-et, hogy esélye sincs bármit is lépni. Gábor? Hát igen, de egyébként tényleg nem lehetett egyszerűen, csak hogy belegondolunk a megyei napilapoknak a sorsára. Ott na, ez ugye, egy nagyon fontos kérdés. Tehát, hogy a naivitás, és hogy az MDF mennyire volt naív, azért védelmükbe el kell mondani, hogy akkor is ugye megérkezik ide a német Springer Magyarországra. A lapok még akkor arról írnak, ugye megalakul a Springer Budapest nevű vegyes vállalat, a lapok arról írnak, hogy mit akar, hogy az MDF le fogja nyúlni ugye a megyei sajtót ezzel. Mert ugye a Springer elvileg konzervatív. De hát nem ez történik, közel sem ez történik, ugyanem pont az ellentétje. A Springer nagyon pontosan felmérte a magyarországi piacot, és pontosan tudta, a Springer tudta, pontosan tudta, hogy mit akar. Hol van. Mi történt? Tényleg ugye gyakorlatilag átvették a megyei napilapokat, egyébként óriási botrány volt már akkor is belőle, mert hogy nem tiszta eszközökkel vették át, hanem mindenhol alakítottak egy új lapot, és gyakorlatilag átlapátolták oda a szerkesztőségeket, az összes eszközt és mindent. Tehát így történt az egész. Mert ott voltak a profik, tehát nem találtak gyakorlatilag újságírókat, nem is nagyon kerestek. Hát nem is nagyon kerestek. A megyei lapok azért hasítottak, tehát azért hasítottak. Tegyük tisztába, hogy azért akár azért, én, mint Miskolc, az Észak-Magyarország, az akkoriban háromszor akkora példányszámú volt, mint amekkor a Népszabadság, amelyik ugye megszűnt néhány év. Na igen, de mit csinált ugye a Springer Budapest? Elvileg bejön ide Magyarországra, a rendszerváltás megtörténik, épül a demokrácia. Az összes megyei napilap élén megtartotta a régi főszerkesztőket, és itt olyan főszerkesztők voltak, akiket ugye mindegyiket az MSZMP megyei... Ezek mind az MSZMP megyei lapjai, megyei voltak. Lapjai voltak, ők nevezték ki. Voltak közöttük munkásőrök, KISZ vezető káderek, volt bányamérnök, volt ilyen mérnök, a fele egyáltalán nem is volt újságíró, hanem egy 10-20 éve, vagy éppen 5 évvel azelőtt még a szociálisra kinevezett Gábor, káder. Ironikus akarok lenni, kiváló csapatépítők voltak. Biztos, hogy kiváló csapatépítők voltak, csak ugye kinek az érdekét képviselték, hát az biztos, hogy nem az MDF kormányét, hanem nyilvánvalóan az MSZP érdekét, és nem tartom véletlenek, hogy 94-ben ugye a vidéken hagyományosan kevésbé erős kommunizmus, szocializmus, szociáldemokrata mozgalom, tehát a baloldalat azért nem szokott erős lenni, simán ott is ugye megnyerték a választást. De azért azt se felejtsük van azért el, kapocs. Ki volt a Springer mögött a fő értelmi szerző, József von Ferenczi, aki viszont hát egy olyan média mogú volt Nyugat-Németországban, aki gyaníthatóan a szovjet titkos szolgálat épített fel. És biztosan a katonapolitikai osztának dolgozott. És egészen biztos katpolos volt, igen, mielőtt emigrált. Tehát, és akkor ő, ha valaki tudta, hogy kiket kell támogatni Magyarország médián belül, akkor József von Ferenczi az volt. Egyébként aztán kitüntetést is kapott, úgy jól emlékszem, kapott valami magas állami magyar kitüntetést. Miklós nem merült fel akkoriban az önök gondolatai között, ugye, hogy amit Antal József mondott kicsit szarkasztikusan vagy ironikusan, hogy tetszettek volna forradalmat csinálni. Nem érezték úgy, hogy az a bizonyos forradalom mégiscsak jó lett volna?
Hogy őszinte legyek, nem, én nem éreztem úgy, mert azért minden forradalom sok vérrel jár, és ugye elképzeltem, hogy ott pont az én gyerekeim esnek el a barikádokon. De én pont ezzel foglalkoztam a napokban, sőt még ma is, és arról írtam, hogy tetszettünk volna tavaszi nagy takarítást csinálni, hiszen emlékszel rá, hogy volt egy ilyen kampány. Hát az, az volt az egyik legütősebb kampányígérete az MDF-nek. De még azt sem csináltuk meg, és azt hiszem, hogy azért nem csináltuk meg, mert erre nem volt lelki lehetősége annak a népnek 990-ben, hiszen senki nem készült fel. Egyik este lefeküdtünk még a népgazdaságban, és reggel felébredtünk a piacgazdaságban. Hogy lehet itt nagy takarítást csinálni, amikor az emberek többsége azt se tudja, hogy hol van. Ez hihetetlen izgalmas. Egyébként most, hogy eszembe jutott a plakátokat, igen, hát a tavaszi nagy takarítást, az volt ugye gyakorlatilag a fő üzenete az MDF-nek, a másik pedig a Tavarisi Kanyec, ugye Orosz Istvánnak a zseniális plakátja. Egyik se jött be. Hát elmentek, egyenruhába visszajöttek civilbe, mint gazdasági erő. Úgyhogy emlékszem a 90-es évek elején a Budaörsi úti autóügynökségek, azok zöme az mind orosz kézben volt valamilyen módon. Zsuzsa? Hát a tavaszi nagy takarítás az valóban elmaradt, és ez a, nem csak a média területén, hanem minden szempontból egy fájósebb mai napig, hiszen nem volt katarzis, nem volt megtisztulás. Húsba kötve táncolt Antal József és a kormánya. Nem tudott mit tenni. Igen. Csengei Dénes talán ebbe halt bele, hogy ott pörgött a jégen, és nem tudott kilépni. Egészen biztos, és akkor itt vagyunk a hálózatoknál, a hálózatok kérdésénél, hogy lebontották a pártállami diktatúrát, tényleg jött egy több pártrendszer, de a hálózatokhoz nem nyúltak, és a hálózatok főleg a gazdasági életben. Tudták egyáltalán, hogy vannak ezek a hálózatok? Nem hiszem, hogy tudtak róla. Honnan tudhatta volna az, aki nem volt benne 90 előtt a sűrűjében, akár a pártállami diktatúra vezetésében, akár pedig olyan gazdasági kapcsolatrendszerekben, akik működtek. De azt sem mondom, hogy senki nem tudott róla. Tehát azért... Azt hiszem, hogy a rendszerváltó értelmiségnek volt egy meghatározott része, aki ha nem is tudta pontosan, hogy mi zajlik, mi fog történni, azért sejtéseik voltak. Ez például egy nagyon érdekes történet, hogy a Bogár László írta meg valamikor a 2010-es évek elején azt, hogy a Vásárhelyi Miklóssal beszélgetett a halála előtt. És Vásárhelyi Miklós elmondta, hogy a Nagy Imre temetésén ők nem attól féltek, hogy Orbán Viktor a szovjetek kivonulását fogja követelni, hanem attól féltek, hogy azt fogja követelni, hogy az egyik nagyhatalmi kiszolgáltatottságból ne forduljunk egy másik nagyhatalmi kiszolgáltatottság felé. Ez nekem benne van az, hogy a Vásárhelyi Miklós, konkrétan aki mondjuk a Soros Alapítványnak az elnöke volt a 80-as évek második felében, tehát voltak olyan emberek, akik sejtették, hogy itt egy olyan gazdasági kiszolgáltatottság felé megy Magyarország, ami a nyugati pénzügyi körökhöz fogja elkötelezni az országot, szemben a szovjet, ugye a keleti elköteleződéssel. Tehát azt gondolom, hogy voltak emberek... És nem akik... ez történt? De ez történt. Azért mondom, hogy voltak emberek, akik ezt valamennyire átlátták, de azok nem a népnemzeti oldalon voltak, hanem a magukat radikális rendszerváltóknak, radikális ellenzéknek nevező liberális oldalon. Csurkáék? Ők is láttak valamit. Én pont azt akartam mondani, hogy Csurka István azért később elment egy elég szerencsétlen irányba azért, hogyha így fogalmazhatunk, tehát valóban voltak azért vállalhatatlan kijelentései, de így újraolvasva azokat, amiket akkoriban írt, tehát át kell értékelni az ő politikai, közírói munkásságát. Várt, ez volt. Konkrétan átlátta eznek a hálózatok a működését úgy, hogy gyakorlatilag nálunk sokkal kevesebbet tudhatott, és úgy, hogy akkor mi se tudunk igazán, tehát mi is keveset tudunk. Szerintem egy 20 évvel később kutató, újságíró, vagy történész, vagy legyen bárki, sokkal többet fog tudni. Tehát így visszatekintve elképesztő világosan átlátta, hogy mi történik a háttérben.
És azért voltak mások is, tehát tényleg egyébként Csengei Dénes is eléggé átlátta, pontosan tudta, hogy melyek azok a fontos területek, egészen biztos, hogy abban a tehetetlenségben gyökerezik, ami őt körülvette. Hát és a halála ugye azóta is ugye van egy olyan része, ugye, hogy sejtenek másokat is, de az biztos, hogy valamiben nagyon elégett, és szerintem az a fajta küzdelem lehetett, ez a tehetetlenség. Tehát, hogy küzd valami ellen, ami ellen gyakorlatilag akkor nem igazán lehetett. És mi volt egyébként neki a két fontos témája? Az egyik a média volt, erről sokat írt, és ebben is sokat próbálkozott. A második meg az MSZMP-nek, az MSZMP-MSZP vagyonátmentése. Konkrétan az tény, hogy a halál előtti időben éppen ezzel foglalkozott, amit akkoriban egyébként megint nagyon kevesen láttak. Tehát mit láttak nagyon sokan a függöny előtt? MSZP-t tönkre lett verve, gyakorlatilag egy ilyen mikropárt, de azt nem látta senki, hogy a háttérben gyakorlatilag az MSZP-nek a legerősebb a beágyazottsága, neki a legerősebb a hálózata, és hogy a háttérben milyen üzletek folynak. Ezt azért nagyon kevesen látták át akkoriban. És aki meg átlátta, az sajnos vagy tönkre lehetett tenni, vagy tönkre ment magától, vagy lehetett jogtalanul, jog nélkül, részben alappal, részben azért alaptalanul, mint például Csurkát, lejáratni. Tehát megvoltak az eszközök hozzá. Zsuzsa? Igen, tehát tökéletesen egyetértek Gáborral, meg veled is, tehát biztos, hogy voltak, akik látták, de ők kívülről látták. Tehát egy Csurka a maga írói érzékenységével megérzett valamit, amit egy átlag ember nem, de ő nem volt benne. Tehát nem belülről látta. Én azt állítom, hogy vannak a radikális ellenzék, vagy voltak a radikális ellenzék soraiban olyan emberek, akik belülről segítették ezt a rendszert. Akik, ha úgy tetszik, a hálózat részei voltak, és be volt nekik. Kire gondolsz? Az SZDSZ-re? Hát elsősorban az ő köreiben. Nem azt mondom, hogy teljes SZDSZ, tehát félreértés ne essék. Jó, egyes SZDSZ-es politikusokra. Miklós, ti ezt éreztétek? Hogy az SZDSZ az társutasként jelenik meg ebben a rendszerben? Vagy az SZDSZ néhány emberek? Akkor már azért nagyon jól látszott, hogy ennek a radikális értelmiségi résznek a radikalizmusában a saját családi háborújuk van benne, tehát az apákkal, anyákkal vívott különféle harcok, most ezt itt nem akarom sorolni, hogy az apáknak, anyáknak milyen pozíciójuk, beosztásaik voltak az előző rendszerben, de ezek ilyen családi szabadságharcok voltak, és ennek következtében ők benne voltak egy olyan tudásban, egy olyan tudásnak voltak a birtokosai, és olyan folyamatosságnak, amelynek a kívülállók nem. És ők pontosan tudták, vagy mondjuk így sokkal pontosabban tudták, hogy mi volt, és abból mi várható. És ez azért már látszott akkor. Eljutsz eddig ebben a könyvben? Ebben a könyvben nem jutok el, de hogyha erre mondhatok egy példát, akkor azt azért mindenképpen kiemelni, hogy ez mennyire így működött, hogy ez a rossz ízű apák és fiúk kapcsolatán sokkal érdekesebb, mert itt nem csak erről van szó. Csak vegyünk egy példát. Bauer Miklós, ugye AVH-s alezredes, hogyha jól tudom, egyik vezetője az AVH-nak, utána a Komplex külkereskedelmi vállalathoz kerül, vezető jogtanácsosnak. Ki lesz ott az egyik beosztottja, mint jogtanácsos, Őrsi Mátyás. Na most ők ott, ugye a későbbi SZDSZ-es képviselő, aki később a rendszerváltás után ugye odaveszi az ügyvédi irodájába az öreg Bauert, és egyébként még egy AVH-s vezetőt, Bárt Károlyt. Tehát egyszerre két volt AVH-st alkalmaz, és egyébként azután sem hajlandó őket eltanácsolni, miután lebukik ezzel gyakorlatilag. De ennél nem az igazából fontos, hanem az, hogy ő és Bauer Miklós és Őrsi Mátyás a Komplex külkereskedelmi vállalatnál szerintem sokkal inkább átlátta ezt a folyamatot, hogy mi történik valójában a 70-es, 80-as években, és milyen váltás lesz itt valójában, mint akár nem tudom, a pártnak egy másodvonalas kádere. Tehát szerintem ők abban a pozícióban egyszerűen jobban átlátták. És ezért, ha vissza tudunk még nyúlni a nyugati kapcsolatokhoz, akkor két olyan konkrét példa 88-89-ből. Az egyik Mark Palmer, az amerikai nagykövet, egy fogadáson úgy mutatja be Tardos Mártont, mint a jövendő miniszterelnököt. Ez így.
kapcsolatrendszer, de egy másik, amit szintén megírtam, volt belőle kisebb fajta botrány. Egy magántársaság, ott van az állambiztonság embere, és aztán lejelenti, innen lehet tudni egy ügynök jelentésből. Egy magántársaság, ott van az amerikai nagykövetség, nem tudom milyen tisztviselője, nem biztos, hogy Mark Palmer személyesen, de ott van az amerikai képviselet, és Haraszti Miklós azt mondja ezen a megbeszélésen, vagy ezen az informális beszélgetésen, hogy mindent megteszünk azért, hogy a kulturális téren a vezető pozíció bármi is történjen a választások után, az a mi kezünkben maradjon. És azért, ha megnézzük mind a mai napig, igen, tehát mind a mai napig a balliberális oldal a meghatározó a kultúra és a tudomány területén is. Egyetlen egy kérdés a végére. Gábor, ez a könyv tartalmaz a jelenre és a jövőre nézve tanulságot? Hát szerintem mindenképpen, nagyon remélem, hogy olyan könyv, amiből azért sokat tanulhatunk, mert én is azt vallom, mint amit egyébként a történészek, hogy igazából a jelent egy része múltból tudjuk rendesen megismerni, másrészt abból építkezve tudjuk elkerülni, hogy ugyanazokat a hibákat elkövessük. És ha még egy mondatot mondhatok erről, konkrétan, ahogy ezeket az átmentéseket intézték, ezek a módszerek igazából már előtte is ugyanúgy hasonlóan működtek, és utána is. Tehát, hogyha ezeket a módszereket alaposan átlátjuk, akkor talán jobban lehet ellene védekezni. Lehet, hogy ilyen metodikai kézikönyveket kell alkotni. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek. Köszönöm, Miklós, hogy rendelkezésünkre álltál. Nagyon örülök, hogy ismét találkoztunk, ha csak így virtuálisan is. Köszönöm szépen még egyszer. Önök az Ez itt a kérdés pénteki adását látták, műsorunkat visszanézhetik a mediaclick.hu-n, a YouTube-on, és követhetnek minket a Facebookon is. Az Ez itt a kérdés portré műsora vasárnap este 7 órakor jelentkezik. Sipor Szilvia kolléganőm vendége ezúttal Badár Sándor, Karinti Gyűrűs színész, humorista lesz, tartsanak velünk akkor is. Én munkatársaim nevében is köszönöm egész heti megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra.